Landesztani vagyok, és ugye Nógrád megyében Balassagyarmaton élek. 21 éves vagyok. Élelmiszer és vegyi elmagadói szakmával rendelkezem. Itt jártam ki Gyarmaton a Nikszent Kálmán suliban. Mi lenne a lényeg? Hát azért szeretném ezt a videót feltenni és közzétenni ugye YouTube-on, hogy esetleg ha ellehetetlenített megyék, ahogy Nógrád megyék a munkanélküliségen, segélyen kívül, ugye szeretnék munkához jutni minél gyorsabban, minél előbb. Ugye lehet szakmámbeli munka, esetleg betanított munkát is nagyon szívesen elvállalnék. Ugye pénzszerzési lehetőség szempontjából, mert nagyon nagy szükségünk volna most. És ugye szépen kérlek titeket, hogy ezt megosszátok, olvassátok, vagy esetleg nézzétek a videót, akkor kérlek szépen segítsetek nekem, és a többi ilyen embernek, akik el vannak lehetetlenítve, hogy munkához jussanak. Ugye dolgoztam egy évig a Delfájnál, ugye ott is 3 hónapos betanulási idő volt, de az is sikerült. Sajnos volt egy gondom a ottani csoportvezetővel, és ezért inkább felmondtam. Azóta nem akarnak ugye visszavenni, sajnos. Pedig azt is szívesen újra kezdeném azt a melót. Tetszett is, meg mind ugye legtöbb fiatal, legtöbb 20 éves, ugye úgy van, tapasztalatból mondom, és így voltam régebben, hogy jaj, minek a munka az a család által, de hát nem így van. Milyen kell a munkahely, a lehetőségek, meg kell ragadni minden kicsit, mert most olyan válságban van az ország, hogy nem akarok rosszat mondani, így szerettem ezt az országot, igen. Szeretnem kell ezt a megyét, ezt az országot, csak hát nem. El van lehetetlenítve. Ugye a pénzre ugye szükségünk van. Úgyhogy még egyszer szeretném a segítségeteket kérni, vagy eladói szakmámbeli, vagy betanított munkát, hogyha tudnátok nekem is a többi rászoruló emberkének, akkor segítsetek nekem. Úgyhogy nagyjából ennyi volna. Na, sziasztok!